Éve dobtam a telefonom, és bassza meg, életem legjobb döntése volt. Nincs telefonom, már körülbelül 5 éve nem volt. 18 éves voltam, amikor megkaptam az első telefonomat, és teljesen rákatantam. Folyton rajta lógtam, és semmire sem tudtam rendesen koncentrálni. Folyton a közösségi médiát néztem, az ismerőseimnek írogattam, vagy játékokkal játszottam. Annyira függő lettem, hogy még az órákon is használtam a telefont. Elrejtettem a pad alatt, és barátaimmal SMS-eztem, míg a tanár beszélt. Éjszaka is nyomkodtam, gyakran fennmaradtam későig játékokkal vagy videókkal. A jegyeim romlani kezdtek, és állandóan fáradt voltam. Tudtam, hogy gond van, de nem tudtam, hogy oldjam meg. Egy nap órán voltam, amikor lebuktam, hogy az egyik barátomnak írok. A tanár elvette a telefonomat, és azt mondta, csak óra után kaphatom vissza, de nem akartam várni. Kimentem az óráról, és bementem az igazgatóhoz, hogy visszaszerezzem. Az igazgató azt mondta, hogy csak a nap végén lehet az enyém. Annyira dühös lettem, hogy hazamentem, és nem mentem vissza egy hétig. Az alatt az egy hét alatt jöttem rá, milyen rossz hatással volt az életemre a telefonozás. Tudtam már jobban koncentrálni a tanulásra, és javultak a jegyeim. Az alvásom is jobb lett. Eldöntöttem, hogy nem kell többé telefon. Visszamentem az iskolába, és megmondtam az igazgatónak, hogy nem kérem vissza a telefonomat. Meglepődött, de azért visszaadta. Hazavittem és betettem egy fiókba. Azóta nem nyúltam hozzá.